Hát ugye mindig azt mondják, hogy a lányoknak nem való a foci, meg nem ilyen sport, hogy ők a lányok focizzanak, de szerintem amúgy ez egyáltalán nem így van, mert hogyha szeretik és élvezik, meg jók is benne ráadásul, akkor én mindenképpen amúgy csak ajánlani tudom, hogyha valaki ebben jó, akkor ebben jó igazából, meg ha ezt élvezi, az a legfontosabb, hogy élvezzék, úgyhogy szerintem aki szereti, azt csinálja. És miért is ne szerethetné meg egy lány is akár a focit? Na de hol? Ha a hegy nem megy Mohamedhez, akkor Mohamed megy a hegyhez. Röviden ezt valósította meg a nagykökényesi székhelyű Kistigrisek labdarúgó utánpótlás egyesület, amely célul tűzte ki a vidéki kis településeken élő gyerekek sportolási lehetőségeinek megteremtését. Nem titkolt szándékuk továbbá, hogy felkarolják a térség ifjú rejtett potenciális labdarúgó tehetségeit. Azt ugye, hogyha körülnézünk, látjuk, hogy az elmúlt években a magyar foci hatalmas fejlődésen ment keresztül. Épültek a stadionok, egyre jobban szerepelnek a kupacsapataink, a válogatottunk, az utánpótlást is nagyon támogatják, akadémiák alakultak, Bozsik programon egyre több gyerek van, tehát minden virágzik. Azonban ez mind a nagyvárosokhoz kötődik. Tehát ha körülnézünk vidéken, akkor ahogy én is itt körülnéztem, azt látom, hogy nagyon sok helyen, kis településen megszűnt az egyesület, és a gyerekeknek semmilyen sportolási, futball lehetősége nincs. És hát itt vidéken lehet, hogy van 60-70 ügyes gyerek, de igazából talán 2-3-nak a szülei engedhetik meg azt maguknak, hogy behordják a távoli nagyvárosba rendszeresen edzésre a gyerekeket. Úgyhogy ezt láttuk mi, hogy rengeteg leendő Varga Barnát lehetne találni vidéken, aki akár válogatott is lehetne, hogyha megadnánk nekik a lehetőséget. A Kistigrisek Egyesület azokra a településekre megy el, ahol megszűnt a helyi labdarúgó egyesület, a gyerekeknek nincs lehetőségük a sportolásra, a szakszerű keretek közötti futballedzésekre. Meghozzák a fiatalok kedvét a labdajátékra, másrészt külön is foglalkoznak a kiemelt tehetségekkel. Azzal a küldetéssel jöttünk létre, hogy elvigyük a focit a vidéki gyerekekhez, és mi nem várjuk egy stadionba, hogy majd hozzák ide őket, hanem elmegyünk, mi edzők elmegyünk vidékre, a helyi önkormányzatokkal, iskolákkal, óvodákkal összefogva, az ottani adottságokat használva tartjuk az edzéseket. Ezek tömegsport jelleggel mennek, tehát hozzánk jöhet bárki, fiúk, lányok, kicsik, nagyok, és mindenki jöhet sportolni, mozogni, hasznosan eltölteni a szabadidejét, nem esetleg bezárkozva a szobába, az interneten lógva, és ahova így úgymond betettük a lábunkat, 1-2 hónap alatt 60-70 gyerek jár például Boldogon most már rendszeresen focizni. Az iskolai, óvodai foglalkozásokra mindenki járhat hozzájuk edzésekre, fiúk, lányok nem kell, hogy futballisták akarjanak lenni, a lényeg a sport, a mozgás, a játék szeretete, az egészséges életmód. Az én fiam 16 éves, és emlékszem arra, amikor elég nagy küzdelmet jelentett kiszakítani a szobából és a fotel mellől, és egy kis duci gömbölyű gyerkőc volt, és hát a foci volt az, ami a megoldás volt, és most 2 méteres és egy dalia, illetve tehát ahol nincsen egyesület, ott vagy ez van, hogy bezárkozik a szobába, vagy az utcán nő föl és csavarog, tehát mindenképpen az, hogy szervezett keretek között, tömegsport jelleggel legalább megszerettessük a mozgást, a focit, és hozzáértő emberek kez alatt tudja hasznosan tölteni az idejét, ez rengeteget adhat. Az iskolásokat széles körben szólítják meg. 2 irányt határoztak meg a tevékenységükben, az egyik tehát a tömegsport, a másik az élsport, a tehetséggondozás. Itt azért a nyitott szemmel tartják az edzést az edzőkollégák, és mindegyik településről igyekszünk a kimondottan tehetséges gyerekeket kiválogatni, és őket itt Heréden az edzőközpontunkban külön összegyűjtve másfajta foglalkozásban részesítjük. Most is éppen egy ilyen edzőtábor zajlik a válogatott gyerekeknek, és itt hosszú távon gondolkodva, komplexen gondolkodva velük, nevelve őket, reméljük, hogy a jövő leendő válogatott csemetéit fogjuk kinevelni. A válogatott kistigriseket versenyeztetik itthoni külföldi tornákon is, a Bozsikon túl. Megadják nekik azt a lehetőséget, hogy tényleg csak rajtuk múljon, hogy mi lesz belőlük. Itt vidéken, ha körülnézzük, azt látjuk, hogy egyre több lány szereti meg a focit, viszont általában itt a csapatoknál a 10-12 fiú mellett 1-2 lány van, és hát mostani rendszerben nekik 4. osztályig együtt vannak a fiúkkal, utána nem sok lehetőségük van.
úgyhogy ez is egy cél, hogy így felkarolva a vidéki női labdarúgást, ezeket a 7-8 éves lányokat mi már külön versenyeztetjük, úgyhogy szívesen látjuk mindenhonnan az egy-két kis leányzót, hogy lányok között versenyezhessen, és megadjuk nekik a folyamatos fejlődés, versenyzés lehetőségét. Nem csak a fizikai, hanem a szellemi, lélektani felkészülésre, személyiségfejlesztésre is nagy hangsúlyt fektetnek. Petrovics Petra boldogi származású U19-es válogatott labdarúgót is meghívták, hogy a gyerekek bízni tudjanak magukban. Petra elmesélte nekik a történetét. Én boldogan kezdtem el focizni fiúk közt először, aztán lányokkal Bozsik programba jártunk többször is, aztán onnan igazolták le 60-ba. Hát ott mindig a nagyobb korosztályok közt játszottam, és 15 évesen kerültem egy Győrbe, vagy 16, nem is tudom pontosan. Úgyhogy akkor nehéz volt itt hagyni a családot, meg így a 60-i csapatot is, mert ott akkor nagyon jók voltunk. Aztán igazából így kerültem el ugye Győrbe, onnan felkerültem a felnőtt csapatba, válogatott is lettem ugye. A 9-et azt még Berénybe kezdtem el a sportiskolában, mert még 60-ba fociztam, úgyhogy egy évet még itt voltam, és a 10-be mentem át Győrbe, az akadémiai gimnáziumba, és ott ugye úgy van az iskola, hogy össze van egyeztetve az edzésekkel, és edzésszünetek vannak a suli időben, úgyhogy igazából azért is volt nagyon jó választás a Győr, mert én minél többet focizzak, ez volt a lényeg, és ott az megadatik, úgyhogy én szeretnék külföldön focizni, ez nagy álmom idővel, és felnőtt válogatott is szeretnék lenni mindenképp. Ugye most az U19-es válogatottban vagyok, vagy voltam, mert ugye most sérült vagyok. Úgyhogy ezek a legnagyobb céljaim, hogy külföldön szeretnék focizni, és hogy felnőtt válogatott szeretnék lenni. Ezek nagy álmaim. A Kistigrisek Egyesületnek a lányfoci mellett van még egy újítása. Azt is észrevettük itt a tornákon, hogy nagyon kevés helyen van meg a lehetőség arra, hogy külön kapusedző foglalkozzon a gyerekekkel. Úgyhogy elindítottuk a Kistigris Kapus Akadémiát is a múlt héten. Itt is szívesen látjuk a ilyen célokkal rendelkező gyerekeket. A Magyar Labdarúgó Szövetség sok lehetőséget ad ma már a sportra, a Bozsik programok remekül működnek, emellett van az országban több olyan egyesület, amely felnőtt csapat nélkül kimondottan csak az utánpótlással foglalkozik, mint a Kistigrisek. Mi igyekszünk összefogni, és az MLS rendezvényeken túl saját tornákat rendezni, itthon is, meg külföldön is, és ebbe a vérkeringésbe kapcsolódtunk be mi is, mint fiatal egyesület. Elmegyünk mindenhova, ahol ilyen tornát rendeznek, és fiatalként, de most először megrendeztük a saját tornánkat, Vakációkupa néven. Ez egy hagyományteremtő torna volt, és az a terv, hogy minden évben, az év végén, mint egy utolsó évlezáró esemény, meghívva a környékből, vagy akár távolabbról is az egyesületeket, egy jó évzáró bulit rendezzünk, egy hatalmas banzájt. Igazából itt mindig ugye gyerekek nyáron egy korosztályt ugranak, és akkor utoljára játszhatnak ebben a korosztályban együtt. Most is rengetegen voltak, a Debrecenben olasz focisuli, a brazil focisuli, a Barca Akadémia, tehát tényleg neves utánpótlás egyesületek vettek részt már az első tornánkon. Élettanilag is úgy indokolt, hogy 6 éves kortól ajánlatos rendszeres mozgásra fogni a gyermeket, amikor már irányított koordinációt is tanul, úgyhogy 6 éves korban elkezdenek foglalkozni a nagycsoportos óvodásokkal. Az a cél, hogy minél hamarabb eljussunk a környék minden olyan településére, hogy nincs egyesület az óvodákba, és ott elkezdjük megszerettetni a mozgást. Aztán iskolában folytatjuk, tehát 6 éves kortól folyamatosan külön korosztályokra lebontva foglalkozunk a gyerekekkel. Tehát igazából van egy koncepció, évekre lebontva, hogy melyik korosztállyal milyen mozgásokat, milyen technikákat kell elsajátítani, hogyan lehet őket tudatosan szépen építeni. Nagyon nehéz az, amikor 12 évesen esik be hozzánk egy gyerek, aki még nem tanult focizni. Tehát ott már elég nehéz a berögzött mozgásokat kijavítani. Úgyhogy ezt szeretjük, hogyha 6 éves kortól már a mi kezünk alatt nőnek föl. Ebben látjuk a jövőt. Ősszel további településeken indul Kistigrisek focisuli, de várják a további iskolák, óvodák, önkormányzatok jelentkezését is, ahol szeretnék a gyerekek számára megadni a sportolás, a foci lehetőségét. Igazából itt nemes célok vannak. Sokan vagyunk itt edzők, akinek nem sikerült címeres meszt rakni ide, úgyhogy bízunk benne, hogy a gyerekeinknek majd sikerülni fog.